C-vitamin hiánya növelheti a szürkehályok kockázatát. Csányi Henrietta vitamin szakértővel beszélgetünk majd most. Hát nézzük meg, hogy még mi mindent okozhat a C-vitamin hiánya. Szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, és köszönöm, hogy kicsit derűsebb vagy ilyen vidámabb tévával folytatjuk ezeket a perceket. A C-vitamin hiánya az ugye elsősorban az immunrendszert erősíti. Tehát mindenképpen a C-vitamin, a hiánya pedig gyengíti. Így van, köszönöm szépen. És tehát tulajdonképpen a fertőzésekre való hajlam kialakulása legfőképpen, és hát mivel a C-vitamin ugye az immunrendszernek a védőpajzsa, és azt gondolom, hogy ha ez hiányzik a szervezetből, akkor mindenképpen egy rés a pajzson, és így komolyabb betegségek is kialakulhatnak. Konkrétan mondjuk szív- és érrendszeri problémák, vagy hogyha hosszabb ideig ugye hiányzik a szervezetből ez a vitamin, akkor elég komoly esetleg rák kialakulása is. Azonban felhívnám a figyelmet mondjuk arra, hogy vannak olyan kevésbé látható jelek, mondjuk mint a hajhullás, vagy például a ráncosodás, vagy például a túlsúly. Igen, nem mögött is lehet akár? Hát így van, mert például a C-vitamin az a kollagént termelését segíti elő. Vagy mondjuk a túlsúlynál például a C-vitamin ugye a zsírfelszívásban segíti a szervezetet, vagy például alvás problémák. Tehát ugye ezek a kevésbé megfogható jelek, amikor az ember azt gondolná, hogy hát mondjuk kinek nem hullik a haja, vagy kinek nincsen néha alvás problémája, és ezek mögött is már ott lehet az, hogy C-vitamin hiány van a szervezetben. De innentől már azért vizsgálat kell ahhoz, hogy ezt valóban, tehát ez maximum csak egy jel, ami utalhat rá, de akkor érdemes elmenni vizsgálatokra. Így van, hát mondjuk, hogyha mondjuk kicsit visszavezetnénk a dolgokat, hogy mondjuk mi az, hogy vitamin, ugye ez a vitális amin, ugye az amin az a kémiai szerkezetére utal, ugye a vitális meg, hogy életerő, életenergia. Tehát, hogyha az ember érzi azt, hogy kevésbé mondjuk vitálisabb, vagy kevésbé energikusabb, akkor az mögött azért alapvetően, igen, vitaminhiány lehet a háttérben. Azért az utóbbi időben lehetett olyan hangokat hallani, hogy annyira nem is jó, mint amennyi problémát okoz, és már nem tudja az ember, hogy kinek higgyen, vagy inkább csak arra utaltak, hogy fogyasztásával lehet gondot okozni? Hát igen, én nagyon-nagyon belástam már magam így a vitamin területébe, és elég sok anyagot olvastam így a C-vitaminnal kapcsolatosan. Van például egy kis füzetes, Sári Lieberman, egy táplálkozáskutató írta, és ő például azt is írta, hogy tehát teljesen mindegy, hogy természetes vagy szintetikus formában visszük be a C-vitamint, mert hiszen itt az a kérdés, hogy mennyi szívódik fel a szervezetben. Tehát én azt gondolom, hogy sokkal jobbat, vagy sokkal jobb dolgot teszünk a szervezettel, amikor bejuttatjuk a C-vitamint, mint amikor nem. Hiszen azért mondjuk visszavezethetjük azt, hogy mondjuk felfedezték azt is, hogy mondjuk a szabadgyökök ugye képződnek a szervezetbe. Ugye azzal szokták szemléltetni, hogy félbevágunk egy almát, és akkor ugyanúgy ilyen rozsdás lesz a felszínen. Na most a szervezetünkben és az oxidáció során hasonló folyamatok mennek végbe, és a C-vitamin pont ezt az oxidációs folyamatot tudja akadályozni. Így van, tehát mondjuk a szürke hályokra visszatérve pont ez történik, hogy a szemlencsében ezek a fehérjék összecsapódnak, és akkor tulajdonképpen ilyen átláthatatlan foltok keletkeznek. Na most ezt a károsodást ugye azt is mondják, hogy az UV-sugárzás okozhatja, vagy mondjuk fokozott stressz, és mondjuk a C-vitamin pont ezért segít abban, hogy ezt megakadályozza. Akkor már csak annyira kéne nagyon gyorsan válaszolnia, hogy mit? Gyerekeknek mit, mennyit, felnőtteknek mit, mennyit? Hát ha igyekeznének minél inkább természetes forrásból. Igen. Hát ez nem egy könnyű kérdés, mert ugye függ az is, hogy kinek milyen az életvitele. Vagy van-e már mondjuk valamilyen problémája, amit kezelni szeretne. Vagy van-e mondjuk káros szenvedélye, mondjuk megy a cigaretta mondjuk 30-100 mg C-vitamint is eléget szálanként. Tehát, hogyha mondjuk valaki egy dobozzal elszív naponta, az mondjuk 2000 mg C-vitaminnál kezdheti minimum a C-vitamin bejuttatását a szervezetbe. Ugye én azt szoktam mondani, hogy a gyerekek is szerintem hasonló, majdhogy nem megterhelőbb életvitelt élnek, mint a felnőttek, hiszen ugyanúgy iskolába járnak, ugyanúgy járnak edzeni, ugyanúgy sportol, vagy futnak, rohangálnak egész nap, tehát nekik is ugyanúgy elégeti a szervezetük. Én azt mondom, hogy mondjuk egy 35 kiló, oda kell figyelni, igen. Tehát 35 kg feletti gyermek esetében már ilyen 500 mg C-vitamint is lehet elosztva mondjuk a nap folyamán bejuttatni, hiszen 2-3 óránként elég ez a vitamin, és felnőttek esetében ugye most a legfrissebb vizsgálatok alapján, hogy egy optimálisan bejuttatott adag az 1000-7000 mg körüli mennyiség is lehet akár. Köszönjük szépen! Kérem!